Most. Most is az utolsó. Mi? Ital. Mikor? Utolsó ital, bazd meg az életemben. Na, hülye kamerás köcsög, geci. Meg leszel baszva. Hogy? De megígyem a kamera kedvéért? Jó, megiszom, bazd meg, de csak kísérővel bírom. Oké? Szétegette a kibaszott torkolat. 2007. szeptember 1. Történelmi pillanat. Gyula lerakta a Szeszkót. Én lebazd meg, mert nekem családom van. Értve. Akár lehet is. Lesz is, bassz meg. Ne szórakozz. Töltsek még? Egy kicsit.